Ja? Nem. Én Lanitól akarok gyereket. Barbie? Gondolnád bele, milyen szép göndörhajú kislányunk lenne. Laliról beszélünk. Tudom. Az albéletbe és 2 görénnyel él együtt. Éjjel-nappal Budapest. Ma 19 óra 25 perckor az RTL Klubon. Így a csókod, másnak szórd a bókod, tudnod kell a dolgod, unlak már, lassan útra kelhet, másnak megfelelhet, így nem érdekelhet engem már. Mozdulj végre, túl sok a szobor, a dumát félre, nem erről szól. Ich muss mal eigentlich mit der Firma erzählen. Willst du aber mehr nicht?